Szerinted milyen népviselet van rajtam? És rajtam? Ez így nagyon fura. Jaj, bocsánat. Jó, akkor még egyszer. De ez jó népviselet, vagy csak ruha? Jó a népviselet. Jó. De átveszel utána? Nem tudom, hogy folytatod. Jó. Szerinted milyen népviselet van rajtam? És rajtam? Mindkettőnkön indiai. India különböző népcsoportjainak a ruháját viseljük. Én a Punjabiban vagyok. Én pedig a Tripuriban. Mert mind a ketten megyünk Indiába április végén. Ez az öltözet elég otthonos, mert ugye én már rengetegszer voltam Indiában, azok kedvéért, akik esetleg nem tudják, 20 éve voltam legelőször, kint is éltem évekig, és azóta pedig rendszeresen viszek főleg magyar csoportokat Indiába, mert nagyon szeretik most már ott kint a magyarokat. Wow. Én pedig, hát nekem ezek nagyon távol állnak tőlem, ezek a színek, amik most rajtam vannak, viszont úgy vagyok vele, hogy a zsidónak zsidó vagyok, a görögnek görög, és a tripuriknak pedig tripuri, úgyhogy hajlamos vagyok még ezt is bevállalni, hogyha arról van szó, hogy Isten egy új kalandba hív engem. És új kalandba hív. Hogy most jössz velem, amikor már 7 éve ismerjük egymást, és azóta már nem tudom, 5-ször voltam Indiában körülbelül, de valahogy most az Úr a szívedre helyezte, hogy gyere velem. Igen, hát ez úgy történt tényleg, hogy új kalandra vágytam Istennel. Azt éreztem, hogy az utóbbi ilyen másfél-két évben elég ilyen biztonsági játszmát játszottam, és ki akartam újra lépni a vízre, és őszintén szóval azt éreztem, hogy Isten nagy szabadságot ad nekem ebben, hogy gyere, és hogy így szeretném az indiai szívét megismerni Istennek, és egy kicsit így magamat is, a saját határaimat feszegetni, hogy nem csak azok felé, a népek felé lépjek ki, akikért eddig égett a szívem, hanem hogy hagyjam Istennek, hogy új népek felé is megnyissa a szívemet, és hogy bemutatkozzon nekem az ő indiai oldalán igazából. Hát ez izgi lesz. Én is ebből fantasztikus dolgokat tapasztaltam meg igazából az évek során, és rengeteg bizonyságom is van. Úgyhogy most is több helyre fogunk menni, ugye a Punjab államba, Chandigarh városába, ami egy nagyváros, igazából elsősorban nem keresztények lakják, hanem szik meg hindu vallásúak, és ott egy olyan gyülekezetbe, aminek szintén legalább a fele még friss megtérő, tehát teljesen nem hívő háttérből jön. A pásztor maga is, aki egyébként egy másik női pásztor, úgyhogy ez nekem sokat jelent, őt gyakorlatilag a megtérése óta ismerem, és láttam, ahogy az Úr viszi előre, és rengeteg embert érnek el, főleg fiatalokat, vagy ilyen középkorúakat az evangéliummal, és minden alkalommal akarok oda menni, hogy mi is bátorítsuk őket, egymást segítettük kilépni a profétai dolgokban, amit megtanultam, azt mindig átadtam neki is, úgyhogy ő is alig várja, hogy menjünk, és bátorítsuk őket, dicsőítést vezessünk, akár abbi a dicsőítésről is tanítsam, és akkor utána megmegyünk Tripurába. Igen, Tripurában elég meredek hátterű hívők vannak, akik igazából nagyon, ugye Szinti említette, hogy még csak magyarok jártak náluk, és hogy nagyon ritkán kapnak igazából olyan szellemi eledet vagy táplálékot, amilyeneken én is felnőttem, és amiket így nagyon szívesen átadnék nekik, mert úgy érezem, hogy Istentől már rengeteg kincset kaptam, sötétség kincseit is, világosság kincseit is, amit így nagyon nagy örömmel átadnék nekik, úgyhogy tudom, mert Szinti mesélt róla, hogy milyen kevés jut el hozzájuk, és annak a kicsinek is nagyon örülnek már, amit kapnak, és hogy abból építkeznek, abból a kevésből is, amit Istentől kapnak. És úgy érzem, hogy ez így felelősségem is, hogy ha már engem Isten ennyire elhalmozott, akkor adjam tovább, és ne tartsam meg így magamnak. És egyébként ott ilyen teljesen vidéki, elég nomád, törzsi körülmények között leszünk, amit én nagyon szeretek, és olyan Abi is megszereti. Nekem a szívem csücske ez a tripuri népcsoport különösen is. Úgyhogy április 28-ától május 10-éig leszünk távol, hát ennek ugye egy része az utazás lesz, és megyünk ezekre a helyekre, és mindegyik helyen 1-2
napot tudunk majd lenni, és úgy szolgálni, ahogy az Úr vezet minket, meg amire ajtót nyit nekünk. Azért csináljuk ezt a videót, mert te is részese lehetsz ennek az egésznek, holott lehet, hogy te nem tudsz jönni bármilyen körülmények miatt, de tudnál esetleg például anyagilag támogatni minket. Mind a ketten, amit tudtunk, beleraktunk anyagilag, de még úgy a kettőnknek együtt kb. 400 000 forintra volna szükségünk március végéig, hogy meg tudjuk venni a jegyeket, ott amúgy minden a helyi barátaim ellátnak minket, elszállásolnak minket, ellátnak minket, de leginkább az utazást, meg nekik, amit tudunk vinni, segítséget, áldást, ajándékot, bármi, ezekre volna szükségünk még ennyi pénzre, illetve imában is, hogyha mögénk tudtok állni. Így van, abban is hívunk titeket, hogy akármit Isten a szívetekre helyez, akár anyagi, de szellemi támogatásra is nagyon nagy szükségünk lesz, ugye, ahogy említettük is, elég nehéz helyekre megyünk, vagy ilyen terheltebb szellemi hátterű helyekre, és nagyon nagy szükségünk lesz a befedezésre. És hogyha inkább ez van a szíveteken, vagy így arra éreztek indítatást, hogy ilyen szempontból támogassatok, akkor annak is lesz helye, és nagyon értékelni fogjuk. Úgyhogy köszönjük, hogy meghallgattatok, és várjuk a reakcióitokat, hogy ha bármi a szíveteken van, akár Isten mutat nektek valamit az utunkkal kapcsolatban, vagy szeretnétek mögénk állni bármilyen módon, akkor kérlek, hogy jelezzetek. Jai Masiki! Harkaham, azaz jó estét!